Kedves napló, ilyen egy bekket. Tegnap felosontam Lili szobájába, és belebújtam a bundájába, hogy megijesszem Tintit, mint egy nagy fehér kutya. De kiesett belőle egy levél. Drága Lilikém, pakolj össze a kocsivár este 9 órakor a sarkon. Légy óvatos, a te Johnnyd. Újjé, Eszter tanúr doktor írta, és mindjárt 9 óra. Kislisszoltam az utcára, és még láttam őket. A kocsi ütötte a lovát, hogy csak úgy ropogott. Szedtem a lábam, és berohantam a szalonyba, ahol a papa olvasott. Ezek megszöknek, össze akarják magukat házasítani. Liliék, a papa riprops utánuk. Én meg ordétoztam. Megszöknek, megszöknek. Reggel ott ült Lili egyedül a szalonyban, és bőgött. Te dög, elárultál bennünket, sziszegte. Akkor, mikor horgászni mentem. És képzeld, naplóm, kedves naplóm, a régi erődben megláttam egy nagy színes hólyagot, ami csak nőtt. Na de ilyet bemásztam az erődbe, hogy mi ez? Irtózatos egy balony meg egy kosár. Megszólalt egy óriás személy, hogy mit keresel itt? És úgy nézett rám a magasból, mint egy bacillusra. Én csak ezt akartam. Talán a Veverne Gyulának tetszik lenni? Nem, én dr. Páper, pofaszőr vagyok. És képzeld, kedves naplóm, már össze is barátkoztunk, és mindent elmagyarázott, hogy a hólyagban légenygáz van, és ezért repül fel, mert könnyebb, mint a levegő, és én már el is képzeltem, milyen elsőrendű érzés lesz lenézni, és látni, hogy forog alattam a földgömb. Látom Chicagót is talán, ahol még nem voltam, meg a kínaiakat, hogy eregetik a sárkányokat. Csak tudnám, milyen színű volt Kína a földrajzmappában. Még az is lehet, hogy meg tudom oldani a kínai kérdést, amiről a papa újsági annyit beszél. Jaj, kedves naplóm, azt se tudtam mondani, egy perc kimehetsz, a hülye hólyag elszabadult, a pofaszőr leesett, és akkora lett, mint egy bogár, a házak meg, mint egy gyufás katuja. Ó, de rémséges azt elmondani neked, kedves naplóm, amiket ezek után átéltem. Sose nem leszek többé az a gondtalan ifjú, aki azelőtt voltam. Már eltűnt a föld is, nem látszott, csak alul a felhők, és sehol senki. Hisztériáztam, és kiabáltam, segítség, hír fel, és imádkoztam, sírtam, édes Istenem, büles. Akkor jött egy madár, nem evett meg, de elájultam. Arra ébredtem, hogy nagyon fázom. Ittam valamit. Hű, de melegem lett. Jó is, mert lehet, hogy jön az északi sark. Korcsolyát meg nem hoztam. Vagy a hódig meg sem áll ez a hülye hólyag. És akkor eszembe jutott minden, amit a pofaszőr mondott a balonyról. A lyukas lesz, kislisszol belőle a gáz. Így is lett. Kezdett leereszkedni. Jé, mi ez a sziget? Ojjé, ez egy borzasztó nagy hal. Körben az óceán. Gyorsan kidobáltam mindent a kosárból, hogy följebb emelkedjek, de kitört a vihar! Dobált a cél össze-vissza, mint egy falevelet. Jaj, nekem segítség, sehol egy fék se kormány! Alul felül víz. Sajnos csak 6 vajas kenyér maradt, mert a többit véletlenül kidobtam. Papa olvasta egyszer a hajótörést, hogy egy tengerész megette a harmonikáját, hogy életben maradjon. De mi lesz egy szegény kisfiúval, akinek még egy harmonikája se nincsen? De mi szerencse! A hólyag megakadt valamibe. Van remény! És mit látok a guggerembe? Föld! Föld! Ujjé! Meg egy hajó! Hajó! Itt vagyok! Ahó! És minden jó! Hajó a vége! Szokta mondani Tinti. És tényleg, a kapitány csónakot küldött, mert látta, hogy valami fityeg a fa tetején. És nagyon kedves volt, és meg is kérdezte, hogy érzi magát a fedélzeten, kedves kolléga úr, mikor már jó sokat ettem, és függőágyam is lett. Plusz tengeri betegség. A szakács azt kérdezte, mit tétovázzak a bőrödre, mert matróz tétova nélkül nem létezik. Egy vajas kenyeret!
mondtam. Megszerettek a matrózok. Buffalóban elbúcsúztam, és feladtak a vonatra, mint egy csomagot. Amikor hazaértem, kitaláltam egy meglepetést, de a papa majdnem lelőtt, mikor bemásztam a kamraablakon. Hanem hát összefutott az egész család, és úgy ünnepeltek, mintha én lennék Kolompos Kristó. Anyika dajkált, Tinti sírt, Fifi összenyalt, a nő véreim nyávogtak. Anyikát én a végén majdnem megfojtottam. De másnap papa azt mondta, te Georgie, nem Pandora volt a hajó neve, ami tégedet megmentett? Itt az áll az újságban, hogy felrobbant és elsüllyedt a fregatt. Szerencsére senki nem volt a hajón, mert a kapitány szektánsát keresték, amit valaki illető a tengerbe ejtett. De most jobb is, ha gyorsan leeresztem a függönyt. Meg is kérdeztem Tintitől, nem fehér a hajam ennyi viszontagság után? És hogy még mi történik velem, majd holnap elmesélem. Agyők!